A nevem Vajtó László, arra vállalkoztam, hogy bemutassam nektek a legérdekesebb túrákat az országban és az országhatáron kívül. Utam során részt veszek az extrém kalandokban, felfedezek történelmi helyeket és megkóstolom a helyi ételeket is. Tartsatok velem! A Szilvásváradon vagyunk, ide értünk időben, bár egy picit szomorító, hogy egy picit csepereg az eső, de attól függetlenül táj szép, alig várom, vonatozzunk. Mit lehet tudni a vonatokról? A vonatokról annyit lehet tudni, hogy ma már menetrend szerint közlekedünk, tehát május 15-ével megindul a szezon kezdet, és napi szinten közlekedünk. A délelőtti közlekedésünk már úgy történik, hogy 9 óra 30, 10 óra 30, 11 óra 30, és akkor a délután 1, 2 és 3 óra. Aha, tehát délelőttönként fél óránként, fél órákban, később pedig a óránkénti indulás van. Télen nem jár egyébként a vonat? Télen nem közlekedünk, ugye, mint ahogy mondani szokták a régi öregek is, a tél arra való, hogy a mozdonyokat, a járműveket, úgynevezett gödölállományokat fel kell újítani. És a felújítás után tudjuk a biztonságos nyári közlekedést biztosítani. Aha. Mit lehet róluk tudni? Mekkora mozdonyok ezek? Mekkora útvonalat teszünk meg? Milyen hosszú egyáltalán az útvonal, merre megyünk? A Szalajka völgybe vezető útvonal az 3,7 km hosszú. Hát azt tudni kell, hogy itt fölfelé van egy 50%-es emelkedő. Ez a mozdony, ami mögöttünk van, ez egy hibrid mozdony. Ez az országban a második hibrid mozdony, ami megvalósult. És erről annyit kell tudni, ugye, hogy ebbe van egy dízelmotor, ami meghajt egy generátort, és ez a generátor, ott látni is oldalról azokat a villanymotorokat, ami tulajdonképpen a mozdonyt mozgásba hozza és hajtsa. Visszafelé ugyanez a motor egy fékező energiával lassítja vissza a mozdonyt, és visszatölti akkumulátorba az áramot, és ezáltal hát mint a Forma 1-be a kell. Tehát ugyanazt a szerepet tölti be, és természetesen itt egy fokozottan védett természetvédelmi területen vagyunk, és nagyon fontos az, hogy ezeket figyelembe véve üzemelteti az Egerendő ZRT ezeket a kis vasutakat. Hozzá kell tennem, természetesen nem csak Szilvásváron található az Egerendőnek kis vasútja, a Felső-Tárkányon, valamint Gyöngyösön a Mátra vasút is az Egerendő tulajdona. Egerendő ZRT üzemelteti. Milyen kihasználtsággal működik? Tehát ilyenkor, amikor megindul a szezon, akkor kihasználja? Tehát telt vonattal, telt vagonokkal indul fölfelé általában? Hát általában igen. Az Egerendő ZRT ebből a 1.100.000 utasból hát az egyharmad részét szállítsa föl. Tehát akkor az országban végülis ti vagytok azok, akik a legtöbb. Igen. Mi viszont szállít, ebbe a három kis vasútba is a Szilvásvárad az, ami rentábilisan működik, legjobban működik. Itt például a tavalyi utas létszámunk, a 2016-os, az 270.000 fölötti utas létszám volt. Tehát van mit csinálni, hál' Istennek szeretik a kis vasútat, nagyon sokan ide látogatnak. Reméljük, hogy továbbra is ugyanígy lesz. Reméljük, és hát tegyük hozzá, hogy 270.000 és most plusz egy, mert felülök én is, úgyhogy meglátjuk, hogy gyaporítom-e azok számát egyébként, akik kisvasutat vesznek igénybe. Föl fogunk menni egészen a végállomásig, menet közben azért természetesen mutatjuk, hogy merre menjünk. A végállomásnál főzni is fogunk, valamilyen pisztrángos ételt, majd menjünk ma barlangba is, túrázni is fogunk, és még sok-sok mindent meg fogunk mutatni. Tartsatok velünk, menjünk vonatozni. Ilyen mozdonyra sem mentem még fel, tök jó, megengedték, hogy fölmásszak ide, és hogy beüljek egyébként ide a mozdony fülkébe. Gyertek fel, hogy megkukkantjuk, milyen egy mozdonyba ülni, akár még talán vezetni is.
jár a vonat, a sok kerék forog. Nézem az utasokat, az arcok, hogy ragyog. Látom az ablakon át a szép természetet, és közöbben majd ezt dalolom én is veled. Kis vasút, a kis vasút indul, és a nyár felé visz már az út. Most a nap ránk nevet, és köröttünk itt a sok vidám gyerek. Ifjú szív, új erő, a sok forgalista, mint kis úttörő. Tessék kapni még helyet, váltsunk most tehát jegyet, boldogság lesz a cél, szép jövő. Közben felérkeztünk a vonattal egyébként ide fentre. Mi ennek a helynek a neve pontosan, ahol megérkeztünk? Ez a végállomás, ennek a neve a Gloriet tisztás. Oh. És mekkora ez a tisztás? Gyönyörű, szép egyébként, azt látom, nagyon szép tisztás, fák. Hát rengeteg olyan lehetőség van, hogy gyerekek játszani tudnak, de ez így a piknikezni is járnak fel sokan, gondolom. Olyan, természetesen. Igaz, hogy most tűzgyújtási tilalom van, de ettől függetlenül ki vannak építve szalonnasütők. Ez a Gloriet tisztás, ez az emberek pihenését szolgálja, ez egy nagyon szép hely, és itt mindenki szívesen tölt el idejét. A gyerekekkel ugye itt megépült a játszótér. Egy nagyon szép kétperonos végállomás épült, ez egy pályázati, émapos pályázati pénzből létezett létesítmény. Kisvasutat, mikor megépítették, először ugye állatjárőben vontatták a járműveket, és húzták a fákat, köveket, meszet szállítottak, meg minden olyan egyéb dolgokat, ugye égették itt a faszenet is, valamint a fahamut. A szalakárét, tehát a szalajka völgy neve is ebből ered. És tovább menve szembesülhetünk, hogy Szilvásvárad egyik gyöngyszem, ugye a pisztány telep. Amit meg fogunk nézni, tegyük hozzá, bár hogy végignézek itt a tájon, kicsit az jut eszembe, amikor nézem a Maci Laci című filmet, és a Jellystone Nemzeti Parkból lopja a piknik kosarakat. El tudom képzelni, hogy valaki ül a kis kockás abroszával, kiteszi a kis kosarát, és egy medve kirúgja a fejét egyébként a bozótból, bár kötve hiszem, hogy erre sok medve jár, viszont maga a táj az a mesébe illő, azt kell, hogy mondjam, érdemes egyszer ide eljönni, mi be fogunk mutatni mindent, menjünk a pisztránk telepre, fölmenjünk barlangozni, illetve meg fogjuk mutatni majd a fátyó vízesét is, de természetesen főzni is fogunk majd a múzeumban, igaz? Igen, az Erdélyi Szabadtéri Múzeumban. Erdélyi Szabadtéri Múzeumban, illetve természetesen Szilvásváradot magát is meg fogjuk mutatni, lent a településen is fogunk majd egy pár vágóképet készíteni. Tartsatok velünk, hosszú lesz még ez a túra. Én menet közben kaptam egy ilyen kabátot egyébként, mert elég hűvös van, viszont a táj az nagyon-nagyon szép. Fel fogunk menni az istálóskői barlanghoz. El se hiszitek, de 30-40 ezer éves leleteket lehetett ott találni, tehát igazi ősember barlangot fogunk majd megnézni. Mögöttem egy gyönyörű tó egyébként, hadd mondjam, hogy ez a víz alkalmas a pisztránk tenyésztése, és nem csak ez a tó, hanem még a számos másik tó is van itt innen lefelé. Ez egy gyönyörű szép tisztás, ahol feljöttünk ugye a kisvonattal, gyalog fogunk majd lemenni. Közben betérünk majd azért ide a pisztránk telephez, úgyhogy meg fogjuk nézni, hogyan füstölik a pisztrángokat, de fogunk főzni is majd pisztrángot, úgyhogy ez is nagyon fontos lesz, hiszen jön egy szakács majd, aki a Szabadtéri Múzeumnál fog nekünk főzni. Én alig várom, felmenjünk a barlanghoz is, bár azt mondják, elég meredek emelkedő, úgyhogy nehéz lesz vele megbirkózni, minden esetre megpróbálkozunk vele, irány az ősember barlang.
Félúton vagyunk, a barlang felé. Legutóbb Gönsznél, az Abalmádé várnál volt ilyen meredek, hogy fel kellett másznunk valahová. Hát nem egyszerű, az biztos. Kicsit próbára teszi az embert, de azért természetesen könnyen föl lehet menni. Félúton vagyunk, pár perc és fent vagyunk a barlangba. De jó ég, azon gondolkoztam, hogy lefele jövet, hogy ezek az ősemberek milyen kigyúrtak lehettek és egészségesek. Ilyen kockahassal mászkálhattak oda földre, mert ha ezt egy nap megtették 2-3-szor, akkor gyakorlatilag már sportolói verzióba is mehettek, hiszen az nem kis erőfeszítés, valami nem kis erőlét kell ahhoz, hogy ide az ember fölmenjen, lejöjjön, és akár még élelmet vagy esetleg tűzifát is hozzon magával. Egyébként fura szokás, hogy az emberek valahová elmennek és beleírják mindenhová, ki kivel van együtt, és dátumokat is. Eleinte az ember azt mondja, ezek vandálok, és miért csinálnak ilyesmit. Az idő múlásával viszont ez is érték lesz, hiszen az az igazság, hogy itt például a fába beleírtak dolgokat, köztük évszámokat is. És hát milyen furcsa, hogy ránézek erre a fára, van benne 1976-os évszám, tehát 1976-ban már túráztak errefelé, és beleírták 76-ba valakinek a nevét, azt már nem tudom kiolvasni, kinek a nevét. Viszont az, hogyha úgy jól számolom, 24 meg 17, az 34 meg 7, az 41, igaz? 41 éve van benne ebbe a fába. Ugye a fa az több mint 41 éves, nem a gyökereiből vagy gyűrűiből, hanem a belevésett évszámból is ki lehet számolni. Viszont a lényeg az, hogy 1976-ban már ugye ide belevésték a nevüket és az évszámot az emberek. Menjünk tovább túrázni, szerintem csak meg akartam mutatni, hogy milyen is van. Sikeresen felérkeztünk a barlanghoz is, ősember barlang, elméletileg ősemberek voltak benne, 4-5 ezer éves leleteket is találtak itt. Állítólag volt bent olyan hely, ami tűzrakásra szolgáló hely, és ezt találták itt meg. Megmond az őszintén, azik a fején az ember mindig azon gondolkozik, hogy hogyan lehetett ide a hajánál fogva felhúzni annak idén az ősembernek a választott hölgyet, de egyébként igazából ez csak vicc, hát ugye ez semmilyen tény nem bizonyítja, hogy ide bárkit is felhúztak, viszont a lényeg az, hogy ez a barlanghoz érdemes feljönni, megnézni, belekukkantani, hiszen nem minden nap lát az ember egy ősember barlangot. Lefelé könnyebb lesz egyébként a menet, hiszen azért ezen a meredeken csak fölfelé ilyen nehéz, lefelé sokkal könnyebb lesz lejutnunk. Utána megnézzük még a tisztást, és elindulunk a múzeum felé főzni, de a mai napon természetesen meg fogjuk kukkantani a fátyó vízesést is, benézünk majd a Pisztránk telepre, és hát természetesen a településről is adunk egy kis körképet, csak hogy lássátok, hova is jöttök, és hol érdemes mondjuk megszállni. A barlangtól leérve végig sétálhatunk közel 3,5 kilométeren keresztül a Szalajka völgyön, ami a magas hegységi jellegű völgy nevét a 19. században kapta. Az itteniek fő megélhetéséről a latin szalalkáli után szalalkálinak nevezett kálium-karbonát hamuzsír égetéséről. Szilvásváradon vagyunk jelen pillanatban, és hát főzni is fogunk, ugye többször hallottunk már a szilvásváradi pisztrángról, és hát végül pisztrángot fogunk készíteni. Pontosan melyik étteremből érkeztél szakácsként, és mit fogunk készíteni? Szép jó napot kívánok, Barát Csándor vagyok, a Gasztasz Panzióból érkeztünk. Egy serpenyőben sült pisztráng filét fogunk készíteni párolt zöldségekkel. Serpenyőben sült pisztráng filé párolt zöldségekkel. Mondj nekem valamit egyébként az itteni pisztrángról, miben különbözik, mint egy más pisztráng? Túl sokban nem különbözik. A pisztráng a hegyi hideg folyóvizes patakokat szereti, ott tenyészik, ott él. Egyébként sokan ezért jönnek ide a pisztrángot enni? Igen, a környéken, Lilafüreden kívül itt van Szilvásváradon a legnagyobb tenyészet.
Jó, akkor kezdjünk neki szerintem a dolognak. Én egyébként szeretem a pisztrángot, meg úgy magát a halat, ugyanis én rengeteg halat ettem már egyébként. Mostanában pont a ruszli az, amit megkóstoltam. Mindenki azt mondta, hogy ez de jó, én mindig olyan furán gondoltam rá, aztán az ember csak megkóstolta. Hogyan kezdünk, mivel kezdünk? Hát először is felrakjuk a serpenyőket melegedni, abba olívaolajat rakunk, felforrósítjuk, és abba kerül bele a pisztráng. Jó, akkor lássuk, hol a serpenyünk, igen. De jó, ez a Batman kesztyű egyébként, ez tetszik amúgy. Ez egy jó Batman öv, az milyen jó lenne, és akkor lehetne vele egy szuperhősködni. Mit adja fedőt, igaz? Jó, egy fedő, mit adja még? Másik erényt is odaadom. Szeretek egyébként szepter erényekben főzni, amúgy mert gyorsan kész van a pisztrángunk, és amikor az ember arról beszél, milyen jó lenne egy finom pisztrángot megenni, akkor már lassan-lassan ugye el is készülhet rá, hiszen pár perc alatt meg tudjuk majd csinálni. Egyébként van különlegesség ételben itt olyasmi, ami ilyen kiemelkedő, vagy valamit nagyon-nagyon szeretnek az emberek, amiért tényleg ide jönnek? Szilvásváradot és környékét a pisztráng, illetve a vadi ételek miatt kedvelik. Tehát a vadászat is az elég komoly. Mi vadisztó, vagy inkább az őz? Vaddisznó, szarvas, őz, esetleg muflon. Muflon? Muflonból mit készítetek? Pörköltet, illetve egészben sülteket. Tehát ha mégis azt mondom, hogy kérek egy muflon pörköltet, akkor simán megoldható. Annyira azért nem simán, de megoldható. Most láttam az arcodon az érzést, hogy megint menni kell lőni egy muflont, és ilyenkor a főnök azt mondja, na, fiacskáim, gyerünk, fogja a puskát, kimegy, leszerünk egy muflont, és akkor már mehet a pörkölt. Mi ez a probléma benne, ami nem simán, de megoldható? Nem túl sok van, de található a bükkben. Igen, mert én figyelj, ha bemegyek otthon a mit tudom, spárba, és azt mondom, hogy vennék egy jó muflon, mit tudom én, tarját, vagy mit, és mondom a pultba, hogy én muflon tarját szeretnék venni, elég furán fognak rám nézni szerintem. Nagy eséllyel. Honnan szerzitek be? Ez itt vadászák és a vadásztársaságoktól? Nem igazán nagy kereskedőktől inkább. Onnan egyszerűbb szebb húsokat lehet beszerezni, illetve az állatorvosilag is bevizsgált. Aha, értem. Tehát vannak muflon nagykereskedők ezek szerint az országban. Vad nagykereskedők, akik ezzel foglalkoznak. Értem. Na jól van. Hogy állunk? Melegítjük az erényt, gondolom én. Öntsük rá egy kis vizet, és hogyha buborékos lesz, akkor kiderül, hogy elég melege. Mit szólsz hozzá? Erre való a borsodi víz nálunk. Én képben vagyok egyébként teljesen. Ó, várjál, mert közben egyébként túrázunk, és így felfolyik a vízünk, de hogyha úgy egy picit öntünk bele, és buborékos lesz a víz, akkor már elég meg egy picit kell csak, és akkor szétszaladnak a buborékok rajta. Azt mondja, ott a szép halfilék, nagyszerű. De milyen jó illata van egyébként így nyersen is. És nézd csak, ott néz ránk, de miért néz ilyen csúnyán rám egyébként ez a halacska? Meg fogjuk főzni azért. Lássuk, kíváncsi vagyok rá. És akkor ehhez készül majd egy kis zöldségköret. Amiben van egyébként padlizsánunk, amennyire látom, egy kis pritamin paprika, paradicsom, ez itt micsoda, ja, fokhagyma, igen, és mi a fehér? Sörretek. Jó, nézzük meg egyébként, hogy milyen egy ilyen sörretek, hogyha megcsináljuk így szépen párolva. Kis edényünk egyébként erről híres, hogy elképesztő jól lehet benne párolni dolgokat. Nagyszerű. No, közben pedig itt, várjál, itt már finom halas illat van egyébként, ahogy jönnek itt a levegőből az illatok. Megint kakukkfű? Nem, ez már rozmarin. Ez már rozmarin, rozmarin kerül bele. És ezt mindig így csináljátok meg, hogy rozmarin is kerüljön rá, igaz? Igen. És akkor ezt így megforgatjuk, meglátjuk, milyen lett az alja. Egész szép. Egészen szép, azt kell, hogy mondjam. Még egy kis olaj rá. Milyen jól befér egyébként egy ilyen szepteredénybe egy ilyen pisztráng. Tökéletes. Vágy egy 5-6 perc alatt készen tud lenni az étel. Igen, egy gyors étel. Milyen jó egy túrázónak egy ilyen, ugye megáll itt, kiteszi a kis cuccot,
utána pedig fogja magát, és hát természetesen 5-6 perc alatt megcsinálja a kis pisztrángot, egy zöldségköretet, melegét elteszik, finomat. Én azt gondolom egyébként, hogy itt a Szalajka völgybe járunk, akkor érdemes egy ilyenről kihozni magunkkal egy szatyornyi edényt, vagy egy indukciós főzőlapot, akár ceptert is lehet, hiszen áram van, megállunk itt valahol egy ilyen fedett részen, megvárjuk, amíg az eső eláll, és addig összerittyentünk egy ilyen finom pisztrángot valami kis zöldséges körettel. Jó, hát várjuk meg a zöldséget is akkor, hogy mi lesz belőle. Elképesztő, de tényleg gyorsan készen lettünk vele, tehát akkor van egy kis pisztrángunk, illetve egy kis zöldségköret hozzá, frissen finomat, egy kicsit update-et lehet enni, azt kell, hogy mondjam, citrommal, és hozzá pedig egy nagyon finom olasz rizlingünk, száraz fehér bor, amit így meg lehet kóstolni. Én tudod, mire vagyok legjobban kíváncsi? A sörretekre. Az micsoda, ami nálad van? Egy balzsamecet. Azt hittem, hogy csokoládékrémet tolsz rá egyébként, akkor ez balzsamecet. Kóstoljuk meg. Kíváncsi vagyok rá egyébként, hogy ízben is jót főztünk itt a cepteredényünkben. Jó érzés egyébként itt ülni az erdő közepén, esik az eső, közben fedett helyen vagyunk, finom friss ételünk van, és nem is volt nagy valami, szóval csak egy szatyrot hoztunk, amiben benne volt itt nagyjából minden. Ez finom. Én esküszöm, a sörretekre vagyok kíváncsi. Én még ilyet nem ettem. Az, az igazság, hogy ez a pisztráng, ez elképesztő finom. 5-6 perc alatt meg lehetett csinálni. De furcsa. Jó íze van a sörreteknek, nagyon finom. Van egy ilyen érdekes émeítő utóíze, de nagyon-nagyon jó egyébként. Tényleg jó pisztránkhoz, azt kell, hogy mondjam, a szakácsunk nem tévedett ebben a dologban. Ott főztünk. Mondhatnám, hogy ez a mikrofonom, de nem ez az. Egészen jó kis játékot találtam. Így, ha már jót ettünk, finomat ettünk, és tele van a hasunk, akkor könnyen megy az emberek a játék, még úgyis, hogyha egy kicsit csepereg az eső. Ja, egyébként kaptam ész egererdős esernyőt, úgyhogy ezzel fogunk lefelé is menni. Tényleg úgy érzem magam lassan, mint egy erdész. Kabátot is kaptam, esernyőt is kaptam. Figyeljetek! Ennek a játéknak az a lényeg, hogy ezzel meg lehet kongatni a különböző fákat, és ezeknek a hangja, ami érdekes, ez egy erdei fenyő. Egy kocsánytalan tölgy, egy lucfenyő, nehogy fejbe vágjam magam vele, itt egy magas kőr is, és figyeljetek, ahogy menjünk fölfelé, bükk a hangokat, és jön a gyertyán, figyelj, olyan, mint a üvegből lenne, elképesztő jó hangja van, még egyszer. Remélem hallható volt a dolog, nagyon jó ez a kis park itt, egyébként ez egy nyitott erdei múzeum, és itt érdekességeket lehet azért találni. Mindjárt menjünk, megnézzük, hogy hogyan is néz ki az embernek, hogyha szárnya lenne, mekkora fesztávolságban lenne, ezt le lehet itt mérni, mindjárt megmutatjuk. Na, egy kis érdekesség, itt le lehet mérni, hogy ha madár lennék, akkor mekkora fesztávolságú szárnyam lenne. Itt van rajta például, hogy a rétisasnak 240 cm-es a szárny fesztávolsága, az egerész övnek 125 cm, míg a vörös vércsének 75 cm, remélem én nem a veréb kategóriába fogok tartozni, mindjárt megnézzük, hogy ezt leteszem ide közben. Ezt így meg kell fogni, és idáig fel lehet így húzni. Na? Amennyire látom, hogy az egerész övet meghaladtam, viszont a rétisasnak csak idáig jutottam el körülbelül, úgyhogy majdhogy nem egy rétisas fesztávolságot sikerült összehozni. Egyébként egész nap el lehet itt játszani valamin. A háttérben van egy olyan is, ahol mezítláb lehet végigmenni az avaron, és különböző avar dolgokat lehet kipróbálni, milyen, hogy a talpunkkal végigmegyünk rajta. Végigmennék, ha nem esne az eső, és nem lenne minden vizes. Igazából jobb ide nyáron eljönni, vagy esetleg akár télen is, és ezeket kipróbálni. Mi most pont kifogtuk az esős időt, de ennek is megvan a szépsége egyébként, hiszen nem tudom, hogy most a víz adja ezt a, mármint a maga a folyó, vagy a patak adja ezt a csobogó hangot, vagy pedig az eső, viszont ekvikvesztő vízfajta zúgást lehet hallani, és itt az erdőn ez egyébként az egész erősen víz hangzik is, szóval én jól érzem magam, így legalább egyedül tudok játszani, és ki tudom próbálni a partnak minden érdekességét. Na, újabb fura dolog, ugróverseny.
melyik állat mekkorát ugrik, ezt lehet most itt megnézni, ugyanis innen, hogy elugrunk, hogyha idáig jövünk, akkor egy veréb ugrását tudjuk megnézni. Ha ide jövünk, vagy idáig ugrunk, eddig ugrik el egy szöcske. A béka már egész nagyot ugrik, nem is gondoltam, hogy idáig képes elugrani egy béka. És az az állat, amelyik az ugrásról híres, a nyúl, az egészen ekkorát tud ugrani. Tehát egy nyúl, az mondjuk ezt a verziót tudja végugrani onnan. De jó. És akkor ide jön az őz, és egy igazi nagy szarvas pedig egészen elugrik a végéig. Mondjuk ez egy elég nagy állat, tehát azt kell, hogy mondjam, hogy egy egészen testes állatnak kell odáig átugrania, de itt megvannak azok az ugró távolságok, amiket az ugró állatok egyébként meg tudnak ugrani, és megpróbáljuk mi is, hogy mekkora ugró távolságot tudunk ugrani, melyik állattal azonosan tudunk ugrani. A Szalajka liget talán egyik legérdekesebb, vagy Szalajka völgy egyik legérdekesebb része a fátyol vízesés, aminél járunk. Itt egy pár érdekességet találtam a táblán. Tehát a Szalajka völgyi fátyol vízesés a Bükki Nemzeti Park és egyben hazánk egyik legszebb kiemelkedő értékét képviselő természeti képződménye. Itt sorakoznak hazánk legszabályosabb forrásmészkő gátjai. A patakot tápláló Szalajka forrása a hegység egyik legnagyobb vízhozamú karstforrása. A vízgyűjtő területére hulló csapadékvíz a talaj takarón át a mészkőbe szivárog, szén savtartalmával, annak egy részét feloldja és magával szállítja a forrás felé. Felszínre bukkanás után megkezdődik az oltott forrástól, 500 méterre összeszűkül a völgy, ahol az eredetileg is réteglépcső vízesés alakult ki. Ezt látjuk most itt egyébként. Gyakori, hogy a patakba dőlt fatörzs körül idővel forrásmészkő gát jön létre, kis tavat duzzasztva fel. A bezárt növény maradványok elkorhadásával kis üregek keletkeznek, ezért a forrásmészkő likacsos szerkezetű, erre utal találóan a Bükk vidéki használatos elnevezése a daráskő. A Szalajka pataktól a völgy alsóbb szakaszain is válik ki forrásmészkő, egyes részeken évente 5-10 mm-re át növekvő vastag bekéregzéséig. Hát érdekes egyébként, azt kell, hogy mondjam, olyan jelenség, amit nem mindig lát az ember, és ha megnézzük a táblára írt dolgokat, azt itt láthatjuk is, hiszen egészen szép lett a vízesés, és már tudjon, hogy miért fátyol vízesés. Az igazság, hogy egy igazi különlegességet láthatunk itt Magyarországon, a Szalajka völgyben. Közben a szakadó esőtől berohantunk itt egy épületbe, ami úgy látom, hogy szálláshely és étterem lehet ez nyáron. Most igazából nincs itt senki, egy kihalt helyiségre jöttünk, viszont tényleg lehet benne szerintem itt aludni. Egyébként van kedvem, tehát hogyha esetleg van rá lehetőség, és szívesen itt aludnék egyszer, hiszen itt csodálatos ebbe az erdőbe egy éjszakát eltölteni. Most viszont zárva van a helyiség, viszont bejutunk gyorsan egy-egy percre, hiszen szakad az eső, hogyha ott kinéztek. Annak ellenére még mindig élvezem ezt a túrát, ha esik, ez van, viszont nem sokára megkeressük azt a telepet, ahol a pisztrángokat tenyésztik, és bizony meg fogjuk nézni, milyen az a füstölt pisztránk. Megérkeztünk ide a Pisztráng udvarba és a Pisztráng nevelnéhez, itt láthattuk egyébként a halakat, azt már tudom, hogy közel 3 éves halak azok, amiket már ugye kisütésre alkalmatosak, de akkor ti itt az elejétől kezdve nevelitek őket. Hát már azért 2 évesen, 2,5 évesen is lehet ezeket másítni, sőt 1,5 éves kortól is már elérik azt a 25-30 dekás nagyságot, amikor tól. Már a vendéglőkbe vagy a büfékbe szívesen veszik és kisütik az által nem túlzottan kedvelt étolajban ezeket az állatokat, de hogy az ember tudjon harapni is valamit és rendeset a halból, az azért nem baj, hogyha a hal, amikor még úszik 50-60 dekás nagyságban úszkál. Hát ha szereted a halat, akkor nem fogok meglepődni azon, amit most mondani fogsz, de ha nem szereted a halat, akkor viszont ez óriási. Ez nagyon finom. Óriási elismerés számomra. Én nagyon szeretem a halat egyébként. Hát akkor, viszont óriási elismerés számomra. Ez nagyon finom. Ez nagyon finom. Érezd ezt a kályhás füstölt ízt rajta, még ha nem is füstölőben volt, de érezd a füstölt ízt rajta. Hihetetlen. Komolyan. És hát, ez a saláta hozzá? Hát ez a füstölt íz, ez ennek annyi
szabad, hogy legyen, mint a bogrács gulyásnál is, amikor kint főzik az ugye az udvaron, hát nyilván fával, tüzel alatt az ember egészen más íze lesz a bogrács gulyásnak, még ha ugyanaz a kéz készítése, mint aki benne a villányot. Én mindig is vallottam egyébként azt, hogy a legjobb ízeket és a legjobb ételeket az csak kint szabadban lehet elkészíteni. Amit falak között konyhában teszünk meg, soha nem lesz szerintem olyan, mint amit kint főzünk. Elképesztő. Jó étvágyat! A Szalajka patakban már hosszú ideje vadon él a sebes pisztránk, aminek szaporítása érdekében a patak medrét több helyen visszaduzzasztották, mesterséges neveldéket alakítottak ki. Hát nem mondom, hogy nem félek amúgy, mert érdekes műsor lenne úsznék is egyet egyébként itt Szilvásváradon, de feljöttem ide, gyönyörű szép ez a rész, és innen látom a halakat, bár én vörös szárnyú keszeget látok inkább innen, mint pisztrángot, de nincs kizárva, hogy van benne pisztráng, és hogy én látom rosszul. Ki tudja hány év áll itt már ez a fel, és hányan másztak fel ide, nem tudom, hogy lehet-e vagy nem lehet, viszont én fölmásztam. Hogy lemenni, hogy fogok, azt nem tudom, de egyelőre még nem vagyok vízes, úgyhogy ez tök jó. Menjünk még lefelé, meg fogom mutatni még sok-sok mindent a mai napon, hiszen be fogunk menni a településre, Szilvásváradra, és hát azért itt visszafelé még sok érdekesség lesz. Pisztránkból, ha az igazság, már most jó párat megkóstoltunk, bár az a helyzet, hogy még megennék egyet-kettőt éppen, hogyha lehetne. Ebből nem lehet betelni. Én azt mondom mindenkinek, hogyha van kedve egy jót sétálni, olyan halat enni, amit sehol máshol, és vadregényes dolgokban részt venni, akkor jön el Szilvásváradra, hiszen egy egész napot eltölthetik. Zilahi Aladár Erdészeti Múzeum előtt állunk, ugyanis amikor jövünk lefelé itt a völgyben, akkor be tudunk menni ide az Erdészeti Múzeumba is. Már lassan visszaérünk egyébként a végállomáshoz, viszont a pisztrángevés, a főzés és a különböző kalandok mellett most egy pici csönd következik, egy kis múzeumlátogatás, bemegyünk a melegbe, ugyanis itt az eső azért lehűtötte rendesen a levegőt, és megtekintjük az Erdészeti Múzeumot. Hát én kíváncsi vagyok rá, nem voltam még Erdészeti Múzeumban, most viszont az én szememmel ti is követhetitek egyébként azt, hogy milyen egy erdészeti múzeum. És fél kilométer séta lefelé, 3,5 kilométer volt fölfelé, és bár ezt vonattal tettük meg. Ha valaki szeretne fölfelé és lefelé sétálni, akkor az összesen 7 kilométer kell, hogy sétáljon, viszont ebben nem tartozik bele a barlang, hiszen a barlangba külön fel kell menni. Az ugyan nem egy túl nagy táv, viszont elég meredek, úgyhogy egy jó 7-7 és fél, majdnem 8 kilométer kell, hogy megtegyen az, aki szeretné túrázni egyet, de természetesen a
vonattal lehet rövidíteni. Visszaérkeztünk Szilvásváradra. Itt, hogyha az ember leérkezik, akkor rengeteg vendéglátóipari egység, illetve ajándékos boltok várják azokat a túrázókat, akik ilyenkor már elfáradva, héhes, korgó gyomorra jönnek le. Bár, hogyha odafent főzünk és pisztrángot is eszünk, akkor nem biztos, hogy korog a gyomrunk, mert jó levegőn megéhezik az emberek, én is megennék még valamit. Viszont menjünk, megnézzük még a települést. Megpróbáljuk utolérni polgármester urat, és hát természetesen bemutatjuk nektek, hogyha visszaérkezünk, milyen érdekességekkel várnak ide minket. Találtunk egy finom rétes ezőt, pisztrángot mehettünk, most pedig házi rétest fogunk, eszünk egy meggyes mákost, meg egy túrós meggyes rétest. Ebből kértünk egy párat, meg is mutatjuk, hogy hogyan készülnek ezek a jó kis rétesek. Ha valaki nem pisztrángot enne, vagy esetleg megette a finom pisztrángot, és utána valami kis desszertre vágyik, akkor érdemes egy rétesre benevezni. Egyébként tényleg finom, én nagyon szeretem a rétest, mindjárt meg is kóstoljuk, és itt készül az utcán gyakorlatilag. Itt van egy kis bodega, és ebbe készítik a finom rétest, meg is néztük, hogyan kell kihúzni, ugye mindjárt rétest fogunk enni. Essünk neki! Jó étvágyat! Köszönöm! Nem rossz! Finom! Azt kell mondjam, ez a mákos meggyes, remélem látszik a hagányunk között egyébként, de nagyon finom darab egyébként. Érdemes megkóstolni, ha valaki esetleg tényleg pisztráng után édességre vágyna, hogy az egyik operatőr kolléga is, akkor szerintem érdemes belarapni egy ilyen finom rétesbe. A Szalajka fogadó és étterem Szilvásváradon a Bükk-hegység nyugati peremén, a hegyvidéki üdülőfalu központjában található. A patak partján az évszázados fák alatt megbúvó épület, éttermében hal és vad specialitások mellett a magyar konyha jellegzetes ételeiből is válogathatnak az ide betérők. A mai nap a gasztronómia körül forog, és hát nem fogjátok elhinni, mit fogunk enni. Pisztrángot. És itt gyakorlatilag úgy látom Szilvásváradon a pisztráng a leglényegesebb étel, bár ezt már hangsúlyoztuk is. Mennyire fontos egyébként itt Szilvásváradon, hogy pisztrángra kínálják legelőször az ideérkezőket? Hát elsősorban is itt azt tenyésztik a pisztrángot, a patakban. Erőhíves. Te én voltam kint Jordániában egy pár évvel ezelőtt, és mondtam, hogy én szerencsé vagyok, és tudod, mit mondtak rá, hogy csaklit. Ott kint az arabok, tudták egyébként, hogy csokoládé van. Mennyire, hogyha mitől az ember kimegy Németországba, Angliába, és azt mondja, hogy Szilvásváradról jött, rávágják a halat? Hát szerintem rávágják, igen. Tehát ennyire híres akkor Szilvásváradon a pisztráng. Jó, mit fogsz vele csinálni, mert ezt visszaadom most neked? Hát ezt most egészbe fogom kifilézni, kiveszem a gerincét, és egészbe marad a pisztráng. És mi az a pisztráng hajó? Hát lényegében, hogy nincsen benne a gerinc, és abba töltjük. De abban mit fogsz beletölteni? Mit fogok beletölteni? Gombát. Gombát fogsz beletölteni? Gombamátást fogok rá csinálni. Jó,
illetve palacsinta lesz, igaz? Palacsintát fogsz még csinálni. Igen, szilvás palacsinta. Az milyen? A szilvás lekvárral van megtöltve, szilva lekvárral van megtöltve. És akkor ez a szilvás palacsinta és szilva lekvárral töltve. Hajrá! Ez a harmadik módja az elkészítésnek. Elképesztő jó lett volna ennek a mártásnak, kár, hogy nem eszem gombát, de a halat megkóstolom. Arra kíváncsi vagyok, hogy így hogy sikerült. Én nagyon jól néz ki. Ma tettünk halfilét, zöldségesen nagyon jó volt. Ettük kemencében füstölve, még jobb volt, de el is elképesztő finom. Ez a mártás is nagyszerű hozzá, úgyhogy érdemes megkóstolni, de a rétes mellett azért egy kis szilvás, illetve szilvási palacsintát is hozott nekünk a szakács, úgyhogy azt is meg fogjuk kóstolni, kíváncsi vagyok rá nagyon. De egyébként is a szilvás palacsinta, szépen tálalva, megmondva az őszintén, jól esik ennyi hal után egy kis édesség is. Ez a Szalajka fogadóban vagyunk, hogyha már Szilvásváradon járunk, akkor ajánljunk valamilyen szállást is. Ha valaki szeretne eljönni egy ilyen túrára, mint amin a mai nap mi is részt vettünk, akkor az könnyedén megteheti, beül az autóba, lejön Szilvásváradra, és természetesen föl a kisvonatra, fölmegy egészen a ligetig, és onnan pedig szépen a Tisztásótól sétál lefelé. Érdemes itt aludni, hiszen másnap is élményeket lehet összeszedni. Van itt kilátó is, ahová már nem mentünk fel, ugye, de egyébként érdemes a kilátóba is fölmenni valamit, tehát itt a településen és sétálgatni, megkóstolgatni milyen ízeket, ilyesmiket. A Szalajka fogadó egyébként egy háromcsillagos fogadó, van ugyan wellness része, de egészen picike, viszont nagyon aranyos, nagyszerű szobákkal, és azt tegyük hozzá a dologhoz, hogy egyébként kutyabarát, tehát hogyha valaki szeretne a kutyájával együtt jönni, akkor azt is megteheti, jó főznek, finomak az ételek, illetve hát azt is érdemes megemlíteni, hogy jó kis barátságos, családias hangulatot áraszt magából a fogadó. Ha valakinek van kedve, akkor érdemes egyébként ebben a fogadóba ellátogatni, eltölteni itt egy-két napot, megkóstolni a helyi ízeket, illetve kis vonatot, sétálni, túrázni, fátyol, vízesésezni. Én szerintem ez egy elképesztő jó nap volt. Az igazság, én maradok egy éjszakát, aztán majd a holnapi nap irány haza. Örülök ennek a túrának, hogy így sikerült, és hát természetesen két hét múlva megint csak találkozunk, akkor pedig Kárászra visz majd az utunk a meccsekbe, és azt fogjuk megnézni, hogy arrafelé a meccsekben milyen borok vannak, ugyanis vannak és nagyon finomak, valamint azt is, hogy hogyan lehet ott a vörös fenyők között eljutni egészen a vadászházig.